Érdekes, mert ez tényleg soha tehát nem volt egy ilyen deklarált cél előttünk, hogy mi most be akarunk futni, és akkor ebből megélni, és és kérdezgetni embereket, hogyan lehetünk sikeresek, vagy nem tudom, mi csak jó dalokat akartunk írni, és az okozott nekünk örömet, hogyha azt éreztük, hogy basszus, ugye valamit így elkaptunk, vagy így, és hogy jól esik játszani, és hogyha 10-szer játszod, akkor is azt érzed, hogy ez egy jó dal, nem pedig az, hogy hát most már játszhatnánk valami más, mert elég uncsi, vagy nem tudom, hanem hogy van benne valami kapaszkodó magad számára, mert nem tudom, ezek a hülye szavak meg minden, de most más nem jut eszembe, hogy ilyen önazonos tudsz benne maradni, úgy tudod eljátszani azt a dalt, hogy mindig ugyanúgy szereted, mindig másik arcát látod, érzed, ráadásul, hogy kell együtt zenélsz, mindig egy kicsit máshogy történnek a dolgok, és azért megmarad az izgalma is a játéknak. Szóval nekem mindig az volt a párhuzamom, hogy olyan, mint egy jó kamarazenélés velük játszani. És tényleg olyan.